Hangja Stúdió. Nem tudod, mi újság? Kíváncsi vagy, hogyan tovább? Érteni akarod, mi a franc folyik itt? Ülj le közénk, és megtudod, merre vagy arccal. Itt van a lóerők királya, a mindenhez is értő Csikós Gergő. A pálya széléről fütyülő Dombi Ákos. Aki az eleganciában nem ismert tréfát, Szabó István. Az érző lélek Tóth Martin. És a minden műsorok fenegyereke, a hülyesség mestere, aki nem ismer műfaj és sebességhatárokat, a házigazda Dave, azaz Szabolcsi Dávid. Kezdődik a Zsiványok! Sziasztok, kedves hallgatók! Újra itt vannak a Zsiványok. Ez az a podcast, ahol minden héten újabbnál újabb témákat vesézzünk ki, ugyebár Martinom érdekesebb témák igen. is jelen vannak. Itt a múlt adásban igazából a húsvétról volt szó, mert ugye készülöttünk, nagyon erősen készülöttünk itt a húsvétra. Hát igen. Ne felejtsd szabad, köszöntöm én is a kedves nézőket vagy hallgatókat, csak így azért van, illik beköszönni. Így van. Én is téged, Martin, üdvözöllek itt a stúdióban. Nagyon elegántó vagy. Merre voltál máma? Dolgozni. Dolgozni? Dolgozni. Nagyon, azt hittem valami nőnél voltál. Nem, dolgozni voltam. Na, akkor meséljél már nekem arról, hogy hogy telt a húsvétod. Mert ugye már túl vagyunk lassan. Hát, úgy unalmasan nem mentem nagyon sem erre. Nem voltam locsolkodni sehol. Ott nem voltál? Rokonoknál sehol se? Na, hát rokonoknál voltam locsolkodni, de ennyi. Tehát most... Na jó, akkor itt pálinkáztál, nem? Nem volt pálinka. Azt hittem, hogy én pálinkáztam. Nem. Pont húsvét volt, hétfőn hívott haverom, hogy menjünk a volt tanárnőmhöz, elmentünk, 3 kupicával ittam, meg egy fröccsöt is. Nem az, hogy gacsa volt, de megcsapott egy kicsit, mert ugye meleg volt, biciklivel mentem. Közben cigiztem, ugye, mint a nagy vajdák, engem itt ismernek a már csak környéken. A kalap kellett volna a fejedre. Elfelejtettem vinni a kalapomat, pedig olyan szép sukárhajam van egyébként, de hétvégén is voltunk Szlovákban, azt elfelejtettem vinni a kalapomat, amúgy azt a videót majd nézd meg a kedves hallgatóknak is, vagy a nézőknek is mondom, hogy a szlovákiai kiruccanás a címe. Majd amúgy vicces, mert pont most hallgattam valamelyik nap vissza az évadzarú agyhalált Spotify-on. Hú, hát az katasztrófa volt, amit ott műveltünk. Ott már azért fáradtak voltunk, az május körül volt, ha jól tudom. Igen. De ott ti ketten Ákosat, katasztrófa volt. Alig bírtam szóhoz jutni, bazd meg. Én egyszer, amikor otthonról dolgozok, én egyszer végighallgattam elejétől a végig, hát lezsibbadtam. Azért most már jobbak vagyunk. Hát fejlődünk, igen. Hát fejlődünk, mint az embriók. Én is amúgy már ki vagyok fejlődve. Hát elég régen. Igen, már 26 éves koromban. Viszont Martinom annyi, hogy te voltál már Szlovákiába. Még maradjunk ennél a témánál. Voltam. Akkor volt az iskolában. Pozsonyba? Nem. Már nem emlékszem pontosan a város nevére, de voltunk Szlovákiában az iskolával, mert nyert az iskola egy ilyen pályázatot, az volt a pályázat neve, vagy határtalanul 2022, és akkor ott ugye bejártuk a régi nagy Magyarország területeit, ugye horvátokat bejártuk, igen. Ugye voltunk Zágrábba, szlovákoknál, szlovénoknál, szerbeknél. Jó volt, én szerettem azt, csak kár, hogy ott... Én mondtam, hogy engem hagyjanak ott Horvátba. És busszal mentetek, vagy vonattal? Igen, busz. Mindenhova csak busszal mentünk, ilyen iskolai busztól bérelték. Mit akarok kérdezni tőled? Ott, ahol ti voltatok, ott beszéltek magyarul? Tehát voltak magyarok, vagy hát mint aki ugye a saját nyelvén beszélt horvátok, azok csak horvátul beszéltek. De nem volt elvétve, nagyon ritkán találtunk egy-egy magyart. Nagyon ritkán. Én azt hittem, hogy volt ott magyar is. Nem. Nagyon ritkán találtunk egy-egy magyart. Ja, mert ahol én voltam. Mint a viccekben van, hogy mikor kint élsz külföldön, és annyit alasz, hogy a kurva anyád, akkor tudod, hogy ezek a mieink. Igen. Kivágjuk. Hásítottam. Jó van. Ahol én voltam, ott volt, hogy hívják is, vagyis hát voltak magyarok, és szintiszta magyarok voltak. Bementem a boltba, hogy lássak már, hogy én Magyarországról jöttem, bementem szerepelni. Mondom, Tavész Baktáló, jó napot kívánok. Ki zavartak? Nem zavartak ki, a nő nézett rám. Nem zavartak ki egyébként. Hát mondom, tudod, már mondom, a külföldön vagyok, azért tudják már, hogy ki itt a magyar. Az a baj, hogy te mész valahova, mindenhova, az a saját magadat égetett csak. Ebben nem gondolsz bele. Hát én Magyarországon
Már minden boltba ismerek itt Békés Csabán. Külföldön egy bolt volt, de ott se látnak engem már szívesen. Hál' Istennek. Amúgy étteremben egyébként elmondom, mert én összehasonlítottam, ott euróval kell fizetni, összehasonlítottam az ottani árakat az ittenihez. Sokkal, én 2 sört vettem 400 forintért, miközben itt egy sör 400 forint. Tehát igen. Ha azt nézzük, jó, vannak olcsóbbak, de ha most azt nézzük, ott azért, meg ott a boltban lehet cigit venni, képzeld el. Igen. De, aha, bolt. Ahogy itt is lehetett régen a boltokban, nem tudom mennyire jársz a állomáson, mi van Penny. Igen. Azok a fakkok régen mindig izével voltak, emlékszem, cigarettával. Meg a Tesco-ba is ott a füzetőnél. A kasszánál voltak régen, emlékszek rá a cigik. Igen? Még amikor kis puja gyerek voltam. Én a Penny-nél emlékeztem, tudod, mindig teli volt az összes fakki cigarettával, Sofitól kezdve Marlboro, meg amilyenek. Voltak ott is ilyen kisebb boltokban, de azt a boltokban mi voltunk, az olyan, mint ott nálunk a kisbolt? Fornetti, a kisbolt, aha, olyan, aha. És ott a pénztárnál lehet cigit venni. Dék. Ott még nem tiltották be, ott nincsen nemzetközi dohánybolt. Igen. Hát nincs. Van külön dohánybolt, de van is a sima boltokban is cigi. És ott nem adják ki egyébként, ha nem mutatsz föl személyigazolványt, még 30 éves embernek se adják ki a cigit. Mi? A haverom bement 20 nálam pár éve fiatalabb, nem volt személyi, kizavarták. Az igen, az komoly. Ha nem viszel be személyit, ott kérik tőled a személyigazolványt. Az komoly. Az a rendőrök meg ott büntetnek, ott nem kérdeznek, ott adják a csekket. Hát először csak kérdez. Hát igen, de ott nem vagy szimpatikus neki, ott elzavarnak téged. Hát nyilván. Ott nem játszanak. De viszont abban az esetben, hogy te nem tudsz szlovákul, ugye nem tudod a nyelvet, akkor hogyha véletlen bevisznek, akkor kérnek mellé egy tolmácsot. Elvileg a rendőrök tudnak 2 anyanyelven, tehát szlovák meg magyar. Igen. Aha, tudnak. Tehát, hogyha mondjuk megállítanak, akkor tudnak magyarul. Hát ott, ahol mi voltunk, ott magyarul beszéltek, tudnak szlovákul, de magyarul. Megmondom őszintén, ott a benzin 400 valány. 1,49 €, az olyan 400 valány forint. Még korrektár. Nem úgy, mint itt, az meg majd 6-700 hát forint. az OMV-nél, Esztergomban megálltunk tankolni, az OMV-nél 5,90 volt. Azt a kurva. Az durva. Csak azért nem tankoltam szlovákban, nem volt nálam euró. A Revoluttal lehetett volna. 5000 forint volt rajta. Azt én meg 15 ért tankoltam, és mondom 400 valamennyi, hát úgy nagyjából fejbe kiszámoltam. 400 valány forint volt a benzin. Aha. Még olcsóbbak kijöttem volna. Hát, ja. Úgyhogy Martina, megyünk máskor Szlovákban, nyáron készülünk, úgyhogy Jó, majd egyszer. Na az mi újság a nagyvilágban a hírekkel? Hallottad, hogy meghalt Ferenc pápa? Hallod? Azzal van tele egész Facebook. Ja. Meghalt Ferenc pápa. Kint voltam Szlovákban is ismerik Ferenc pápát. Most mondom, hogy amikor meghalt ugye Ferenc pápa, ott az olaszoknál 9 napig gyász van. Hogy síri csend van az utcákon, ott egy légy pisszenés nem hallasz. Elvileg most fognak majd pápát választani. Nem tudom, ki lesz a pápa. Nem tudom. Úgy tudom, Szabolcsi Dávid. Azt kéne még találni a pápa. Én jelentkeztem volna pápának. De akkor ugye tudod, mi lenne? Akkor többet nem lenne kamaty. Majd én tudom, jó. Nem. Pápának nincs kamaty. Az élete végéig izéhez hűséges, Istenhez. Ott nincs kamaty, ott nincs nő, ott nincs gyerek. Én nem leszek pápa. Ott nincs semmi, se alkohol, se dohányzás, semmi. Dohányzás, zsarod, már előveszem már tablettás cigit, vagy tablettás bort. Nem? Tényleg nincs amúgy nálunk. Nincs, hát papoknál sem. Régen úgy volt legalábbis a papoknál, hogy ugye nem önmegtartóztatás volt, tehát se nő, se gyerek, semmi. Tehát hát, jó, úgy megint más, hogy érted, iszik egy kort misebor, de az megint más, mert az misebor. Hát haverom ment vasárnap reggel 7-kor misére, azt mondtam neki, hogy vigyél már magaddal azt, amíg te ott prédikálsz, vagy mit tudom én, mit csinálsz, én addig nem John énekelt, mert tudod, szokott ilyen énekelni templomba, azt mondom, én addig iszom a misebort, azt nézlek. Megittam volna azt a fékannát. Azt utána hazajöttünk volna. Nem vitt magával, mert pont aludtam. Pedig én misebort megittam volna neki 2 évvel, ilyen pohárral. Na azt akkor most mi újság a hírekkel a nagyvilágban? A nagyvilágban? Figyelj, csak itt a földön kívül lelkiről lesz most szó. Fölkészültél? Föl. Te is egy UFO vagy. Hát, ez egy X-faktorban már lehetett látni, mekkora nagy UFO voltam.
A lapos föld, vágod a lapos földet. Nem tudom, hogy ki volt, aki ezt kitalálta, de akkor kellett volna pofán baszni, már bocsánat. Ez nem én voltam, azt elhihetem. Tudom, tanultuk teriből, vagy földrajzból, hogy valaki azt mondta, hogy lapos a föld. De ha lapos lenne a föld, akkor már rég körbeértük. Van, egyébként vagy én olvastam a lapos földről Wikipédián. Volt ilyen cikk, mert mondták, hogy olvassak utána, és a tudósok a 1700-1800-as években azt hitték, hát úgy mondom, hogy megállapították, hogy a föld az lapos, és onnastól kezdett jönni a teória, hogy valóban a föld az lapos. De nem lapos, mint ahogy később kiderült. Nem lapos, de viszont azt mondják, hogy a gömbölyű lenne, akkor mennénk és leesnénk a végén. De erről mit gondolsz? De miért esnél le? Hát az örökké forog a föld, nem érzed, mert olyan minimális a forgása, de forog attól függetlenül. A forog. Tehát akkor nem tudsz leesni róla, nem? Ami hát forog, igen. jó, le tudsz esni, mert ami forog, ha nagyon gyorsan forog, de ha minimálisan, akkor nem veszed észre. Hát voltak olyan legendák amúgy, hogy most a gömbölyű alakú, akkor sétálsz, azt a végén meg lepuffansz. Ez hülyeség szerintem. Nem tudom, de a lapos a föld, a Suzuki-val átmegyünk rajta. Na, elolvashatom? Kicsi Suzuki. Nem kell sokat takkolni. Na, olvashatom? Olvashatom. A földön kívüli élet lehetséges nyomaira bukkantak a kutatók. Ez a cím? Ez a cím. Tehát, hogy ugye a Földön. Na. A Cambridge-i Egyetem kutatói előzetes bizonyítékot találtak arra, hogy a K2-18b nevű távoli exbolygón élet lehet. A bolygó légkörében olyan molekulák nyomait fedezték fel, amelyek a Földön egyszerű élőlények, például baktériumok által termelt gázok. Tehát magyarul baktérium fing. Igen. De már bocsánat. Tudod képzelni, hogy a baktérium az fingik egyet? Nem, tehát az olyan picibe ezek, hogy izével nem látod szabad szemben ilyen mikroorganizmust, amit maximum csak nagy mikroszkóp alatt látsz. A mikroszkóppal, de az is tudod, nézel, a baktérium megy, azt ilyen pöttyök vannak azokban, fingottak. Ja. Na, bár a kutatók hangsúlyozzák, hogy további bizonyítékokra van szükség, a felfedezés új reményt adhat arra, hogy az élet nem csak a Földön, hanem más bolygókon is jelen lehet. Na, szóval most amúgy elmondom neked, Martin, hogy régebben voltam úgy szó erről. Hallottam hogy én is, hogy az élet lehet a bolygón. Nem tudom, te láttál el videókat egyébként arról, mert YouTube-on van sok videó, hogy csészehajjal jönnek. Nem, de én hallottam olyan teóriát, de szerintem ez se igaz, hogy elvileg már a Marson is találtak vizet. Igen. Igen. Elvileg nem tudom. Amúgy, meg most volt egy pár évvel ezelőtt ilyen cikk megint a Marsról, hogy ugye nyertek ki földet, és megnézték, hogy lehetne ott lakni, és azt mondták, hogy lehet. Igaz, hogy 2800-ra talán sikerülne az első embert felküldeni oda, de lehetséges. Lehet, hogy most hülyeséget hallottam, vagy olvastam, de elvileg 2100-ra akarnak fönt életet csinálni a űrbe. Ott a bolygókot. De most nem azért, de most melyik ország? Mert ha Magyarország lenne, akkor körülbelül jó úton haladunk arra, hogy soha nem fogunk tudni oda feljutni, mert annyira el van szegényedve Magyarország. Hát de várjál, most amúgy magyar űrhajósokat küldtek ki. Szegények? Nem tudom, hány magyar űrhajóst volt neten olvastam, hogy űrhajósokat küldtek most ki oda föl. Hát kíváncsi leszek, mi lesz itt ennek a vége. Már most, hogy életet találnak ott kint, mikor olvastatta azt, hogy vizet találtak? Ez jön nagyon szerintem 17-18-as cikk, tehát nagyon régi. Akkor régen volt az már, amikor, mert... De most ebben nem tudom, hogy mi igaz, vagy mi nem, tehát nem hiszek az érdekes bulvároknak. Viszont olyan teóriákat hallottam, hogy vannak ezek a fanyűvők, tudod, mint amikor az erdőben, meg ezek a régi teóriák. Elvileg azt mondják, hogy nem vagyunk egyedül, mert tudnak olyan bizonyítékot mutatni, ami valóban azt támasztja le, hogy nem vagyunk egyedül, de akkor igen, valami, amire tényleg nincsen logikus magyarázat, mert nincsen a mai napig, és hiába mondja a tudós, hogy van, de nincs. Egyszerűen nem tudja ő sem megmagyarázni, de próbálja. Amikor olvasol valamit, hogy tudósok ezt meg azt megállapították. Ők mindent megállapítanak, de hogy mi igaz belőle, az szerintem semmi. Igen, tehát volt azt meséltem azt a szituációt, amikor nyáron otthon ültem gyerekként egyedül a konyhába és reggeliztem. Nem emlékszek rá. Volt egy olyan szituáció, az már olyan halála után volt, hogy nyár volt, nyári szünet, egyedül voltam otthon, mert öcsém elment valahova, apa dolgozott, és akkor ülök otthon, reggelizek, nem fújt a szél, emlékszem mai napig kristálytisztán. Nem fújt a szél, nem volt kiterígetve se ruha, se lepedő, se takaró, semmi olyan, tudod, ami olyan lett volna. És így reggelizek, és így annyit látok, hogy nyitva volt a
konyhajtó, hogy így egy fekete árnya szúnyogálós ajtó előtt elmegy, vagy elfut, olyan, mintha futott volna, és utána visszafut. És utána soha többet nem láttam. Megijedtél, egyedül voltál otthon? Hát te is megijedni, összeposnád a bokádat. Én kiszaladtam volna a házból. És a mai napig nem tudom megmagyarázni, hogy mi volt az. És semmi nem volt. Erre mit mondaná egy tudós? Egy fekete árnyat láttál, emberi árnyat láttál. Azt megállapították volna a tudósok, hogy ő a Martinék házában ufó lakik. De most nem, csak gondolj bele logikusan, hogy ezt nem tudod megmagyarázni. Ezt még a tudós se tudná megmagyarázni, ha látta volna saját szabad szemével, hogy szélcsend, nincs ruha kiterítve, nincs semmi a környezetedben, ami bezavarna. Oké, lehet, hogy csak az elmém játszott, de azt se hiszem, hogyha erre emlékszem, érted? Mert hogyha az elmém játszott volna, akkor már többet is láttam volna ilyet. Hát, de nem láttam. A tudósok megállapították, hogy Martin Balázs a Gyarmati Elmeintézetes. Hogy bekaphatod. Hát én egyébként egyszer láttam, amikor mentem az utcán, Fater meghalt. Mert azt, mintha ott állt volna a sarkon, hallod, ilyen fekete árny. Nekem is volt ilyen. Hallod, én úgy megijedtem, én elfordultam biciklivel, pont Norbékhoz mentem. Én nem mertem arra menni. Szerintem ez a gyásznak a izéje volt az egyik formája. Azt mondják. Hogy még a szerettedet halála után is látod. De amúgy elvileg azt mondják, hogy vannak ilyen kopogó szellemek. Meg ilyen megmagyarázhatatlan dolgok. Ha volt egy olyan, most az nem tudom, hogy Photoshop volt, vagy nem Photoshop volt, de mondjuk ez videó volt, tehát lehet azt is meg tudja szerkeszteni úgy az ember, hogy ott az otthonában lekapcsolta a villanyt, lekapcsolta, és még a tükörbe világított a lámpa. Tehát valószínűleg azt mondják, hogy buggol a Matrix, amiben élünk. Mi ez olyan, mint egy game PC játék? Hát most gondolj bele, hogy lekapcsoltad a villanyt, tehát nálad így elsötétül a villany, de a tükörben még világít. És így what the fuck? Erre mi aztán várja, hol láttad? Az egyik youtubernél, aki ilyen meg is lehetett szerkeszteni. Igen, azt mondom. Tehát mondjuk voltak olyan szituációk, amiket egy biztonsági kamera felvételt, tehát azt nem tudod megmókolni a biztonsági kamerát, mert az pont az adott pillanatot veszi föl, hogy ilyen megmagyarázhatatlan hangok meg lények jöttek elő, érted, a kamerákból, tehát a biztonsági kamerát nem tudod megizélni, megszerkeszteni, meg azt ugye nem tudod megvágni, mert az egyenes élőadásba megy, tehát azt nem tudod vágni sehogy se. Hát visszanézni, hogyha tudod lementi az adatokat, akkor vissza lehet nézni a kamera felvételeket. Hát igen, de ugye azok minden nap mentik magukat nap végén. Igen, hát 24 óránként mentik. Igen. Tehát, és azért ez durva, hogy belegondolsz, érted, hogy egy biztonsági kamera felvétel az sose hazudik. Tehát én láttam a YouTube-on is ilyen hülyeségeket, hogy biztonsági kamerán lehetett látni, hogy mit tudom én, ilyen 2 méteres nagy állat bemászott a kapun, meg ilyen hülyeségeket, meg róka, farkas. Hát van, a róka be tud mászni, hogyha olyan. Hát Szlovákiában találkoztunk az útszélén izévukkal. De csak nem ütöttük el. Fürge róka lábak, hip-hop, jön vuk. Martin, ne égessék ki engem. Na, de tényleg egyébként ezek a megmagyarázhatatlan jelenségek, például, hogy az űrben, vagy bolygókon élet legyen, én ezt nem hiszem el. Lehetséges, hogy lesz, vagy azt mondják, hogy van élet a Földön túl is, mert sokan azt mondják, hogy van, de hogy most ebből mi igaz, vagy mi nem, azt mindenkinek a saját döntésére bízzuk, hogy most mit hiszel, meg mit nem. Minden évben eljátszák egyébként, hogy mennek ki az űrben nagy kutatók, meg ilyen, olyan sehol semmi nem történik. Tehát majd 2800-ban, amikor már Pasakerben leszünk, vagy ott a föld alatt, majd utána. Hát, esetleg. Úgyhogy azért mondom, Martin, hogy itt a Cambridge Egyetem kutatói azok szerint be voltak pálinkázva a jó magyar hazaitól. Amúgy volt egy olyan, hallottam, hogy a németnek azt mondott, hogy pálinka, az meg jön és kér pálinkát. Az ugye a hungarikum, és ha megszólalsz magyarul, valakivel beszélgetsz magyarul, hogy adj egy korty pálinkát, hallod, vagy adj egy 3 cent pálinkát, jön oda bármelyik német, francia, hallod, jönnek oda. Még az orosz is jön, az meg pálinkája. Magyar pálinkája? Hát tudod, ki volt a kéneket, ahogy hívják ott a... Pálinkadalt? Nem a pálinkadalt, volt olyan felvétel is, itt Magyarországon volt de gyorsan akartam mondani, Martin. A tavaszi szél? Nem, az, aki énekelt. Freddie Mercury. Az megkóstolta a pálinkát, azt mondta finom. Egyszer megkóstoltatták vele. Meg akarta venni a parlamentet.
De hogy van annyi pénze, vagy volt annyi pénze? Annyi pénze volt, mint a Pejva, baze. Hát világsztár volt Freddie Legalább ő Mercury. lett volna a miniszterelnök, sokkal jobb élet lenne itt már kint Magyarországon. De igaz, hogy akcentusa volt, de amikor azt mondták, hogy azt énekli, arra még a mai napig beleborzongsz, vagy hát liba bőrös leszel tőle. Én is tudok úgy énekelni, jó? Ne, A Quint. köszi. A Quint. Az kéne még, az gyalázás lenne, azt a zenét meggyalázni. Meghalna. Meg. Na, itt van a következő hír, amúgy ez egy érdekes, ez egy rendőrségi hír lesz. Ezt amikor olvastam, megmondom az őszintén, elcsodálkoztam. Akarod hallani? Hát, hadd halljuk. Jó van, de ne rögjél rajta, jó? Tech akció téves címnél egy ártatlan családot tartottak kint 5 órán keresztül. Most el tudod ezt képzelni? Lehetséges. Na, eltéveszthette a házszámot a terror elhárítási központ egy akcióban, amikor egy török bálinti családot céloztak meg, és hajnalban fegyverrel kiterelték őket az udvarukra, majd 5 órán át ott tartották őket. Ez elég komoly. Ártatlanul tekintesz kisgacsába. De nem, az mondjuk tegyük fel azt, hogy éppen alszol. Ott van rajta egy póló, egy alsógatja. Lehet, hogy mesztelenül az asszony mellett. 5 órakor rátörik az ajtót, azt nyugodtan alsz, hogy azt itt a tek. Jó van, hagyjatok. Oké, kimegyek, de utána én lefekszek aludni, hagyjatok engem végén. Hát a tényleg gyerekek azért, most kisgacsával, hogy éppen toszod az asszonyt. Rátörik az ajtót. Erre ezt, hogyha végigolvastad, erről majd mondok valamit. Na mindjárt akkor. A család elmondása szerint a tekkesek leverték a kamerát, levágták a kerítést, és miután kiderült, hogy valójában nem ők a célpont, a kommandósok átmentek a valódi címre, ahol egy férfi nem adta meg magát, és lövöldözés történt. A család panaszt tett és kártérítést követel, mivel a művelet során egy 3 éves gyerek és egy Alzheimer kóros nő is ott tartózkodott, amikor a tek kivezette őket. A TEK szerint azonban nem történt tévedés. A rendőrség hivatalos magyarázata szerint a lakosság biztonsága érdekében szólították fel a 2 szomszédos ingatlanban tartózkodó személyeket arra, hogy hagyják el az épületet, és egy távolabbi biztonságos helyre kísérték őket. Na, azért... Pont a terror elhárítási egységről Radics Peti jut eszembe, a Süsü paródia. Na, mesélj. Nem hallottad, vagy nem láttad azt a paródiáját? Volt egy ilyen Süsü paródia, ami ugye még az MTV, vagy egy MTV, már nem is emlékszem, akkor kiparodizálta a Süsüt, ugye, őt tudjuk, hogy ugye szinkron paródiákat csinál, és hazajött valahonnan, azt hiszem Egyiptomba hazajött, és akkor pont utána egy pár nappal törtek rá, hogy a Süsü felvételt keresték, és akkor Peti meg elmondta, hát, hogy már az a felvétel nincs meg, mert az évek során összerakta a gépeket, megint szétszette, tudod, mindig fejleszgette a gépeit, és akkor elkezdtek röhögni a kommandósok, hogy ilyen fasságért kiriasztották őket, érted? Hát... Meg viszont én most ebben a hírben, amit mondtál, ne feledd szabad, hogy ebben a hírben viszont a családnak igaza van. Figyelj, a kerítés nem 2 forint megcsinálni. Biztonsági kamerát nem 2 forint fölrakatni. Külön engedély kell ahhoz, hogy fölrakasd. A rendőrségtől kell külön engedély, hogy fölrakasd. Ha megvan az engedélyed, és ők leverik, akkor az már eleve bűncselekmény. A kerítést oké, hogy levágta, mert te csak a tek, de akkor benyújtanám a számát, hogy na, akkor ennyi volt a kerítés, csináljátok meg, mert ha nem, akkor följelentelek titeket. Kártérítés. Hát meg ugye rájöttek, hogy a valódi célpont nem is ők voltak, azt utána átsétáltak a... Mondjuk ez azért egy kicsit bunkóság. Mekkora, hát nem az, hogy fasság. Szánalmasság, de már mekkora vicc. Gusztustalan, undorító dolog. Tehát hát ez már... a legalja a mai, az a baj, hogy egyre úgy... Na, rosszul fogalmaztam. Afelé haladunk, ami régen volt a Szovjetunióban. A rendőrök is eléggé afelé hajaznak, meg a magyar kormányzás is, ami az annó Szovjetunióban volt a magyar politikára igaz. Hát a látszólagos jólét, ez volt a cím, ugye, amikor tanultunk töribe, hogy a látszólagos jólét Magyarországon, tehát látszólag meg volt minden magyarnak mégis minden, az közben semmi se volt. Ez pont ugyanaz, mint most. Hát a mostani világban is ez van. Pont ugyanez, mint Orbániában. Igen. Tehát, ja. Én azt mondom, hogy itt ez a török Bálinti család jogosan kéri a kártérítést, ugyanis egy beteg embert az ágyából kirángatni, ráadásul Alzheimer korban szenved,
De itt ami érdekes, hogy ugye lövöldözés történt, és egy 3 éves gyerek és egy Alzheimer kóros nő is, ugye, amit mondtál, ott volt, de a tech elmondása szerint nem történt tévedés. Tehát állítólag jó címre mentek, de mégis átsétáltak a szomszédba, tehát meg voltak zavarodva, vagy nem tudom, mi volt ezekkel a tekesekkel. De én azt mondom, hogy itt a rendőrség hibázott, és hogyha ez a család most elmenne egy ügyvédhez, és feljelenteni a rendőrséget, mert feljelentheti, hát mondjuk nem tudja feljelenteni, mert az milyen szarul néz ki, bemész a rendőrségre, és feljelented a rendőrséget. Hát föl lehet, mert hogy indokolatlanul törtek rád hajnalban. Házkutatási. Viszont úgy nem mehet be a házadba, hogyha nincs házkutatásia, mert az birtokháborítás, és ezzel jó, mondjuk akció van, tudod, hogy most bent tartanak akkor valakit. is kutya kötelessége mutatni egy házkutatási parancsos papírt. Hát ha valakit elfognak, nem fognak ott felmutatni neked egy de hogyha van mellett egy családtag, és akkor azt mondom, jó, akkor most feljelentelek titeket, ezt és ezt és ezt. Ha nem tud házkutatást mutatni, feljelentem birtokháborításért. Tehát mindennek megvan a kiskapuja, amit ki tud játszani az ember, hogyha elég okosan használja ki a kártyákat. Tehát itt a rendőröket is meg lehet fingatni elég keményen. Tehát olyan dolog nincs, hogy mondom, hogyha mit a házkutatás van, és azt mondja, hogy ő bejön szétnézni a házamba, megmondom, hogy a küszöböt nem lépheted át házkutatási parancs nélkül. Mert ha átléped, feljelentelek birtokháborításért, vagy magállagsértésért. Vagy mind a kettőért. És eltöröm, amúgy az benne van törvénybe, mihelyest valaki engedély nélkül belép a portát területére, azt csinálsz valamit akarsz. Tehát, jó, azért nyilván nem szúrod szívem. Nem szúrom szívem a rendőr, de ha vagy bejön engedély nélkül a házon, beeltörhetem a kezét, lábát. Engedély nélkül lépett be, tehát benne van az a törvénybe. Tehát a törvénynek is, főleg neki kell a legjobban tudniuk, ugyanis ha belép engedély nélkül, ha megkérdezi, hogy bemehetünk, és azt mondom, hogy nem, akkor nem. Tehát ha megkérdezi, hogy véletlen netán bemehetnénk, hogy bent folytassuk a beszélgetést, ha azt mondom, hogy igen, akkor én hívtam be őket. De ha azt mondom, hogy én nem, és folytassuk le kint a beszélgetést, akkor nem jöhet be. Hát majd rátok törik egyszer az ajtót, Martin, majd figyeljed meg, amikor otthon alszotok. Szép, csöndben, nyugisan, mint itt, hogy tévesztenek lakcímet, azt a Lajusékhoz akarnak átmenni, vagy Gézáékhoz. Hát fel is jelenteném a rendőrséget, mint a szart. Abban a szúrásban. Ha átmennek a portádotokon a mögöttetek lévő házba, azt halljátok, hogy itt törik be az ajtót, meg minden. Akkor feljelentem a rendőrséget. Te feljelenteni? Fel. Minden jogom megvan hozzá. Hát a mama mesélte, hogy náluk csöngettek reggel, még nagyon régen volt, még ugye anyáik kicsik voltak, ott a szomszédba mellettük ugye laktak mindegy, akiket el akartak fogni a rendőrök, azt a mi házunkon keresztül a tekesek, a kommandósok átmentek a szomszédba. Azt figyeljed, mert szomszéd mellett volt a ház, ahol átmentek volna. A szomszédban két nagy kutyák, a kauglázus vagy mi. Az egyik tekes leteperte a földre. Azt a szomszéd, aki volt a kutya, az meg kiabálva kiment, hogy ők mi jogon mentek be szó nélkül az ő portájára. Hát, hogy átmenjenek a szomszédba. Le is baszta őket, és amúgy jogosan baszta le a szomszéd, hogy meg a kutya is, hogy jogosan támadta le, hogy mert azt mondta a szomszéd, ha becsöngettek volna, beengedte volna őket. Átmásztak a kapun, a kutya az leszette a kapuról a tekest. De viszont, hogyha azt ne felejtsük el, hogyha egy rendőr ok nélkül lelő egy kutyát, hogyha nem lép le szerencsére. Igen, hogyha nem lép fel támadói elelőgel egy kutya, és úgy lövi le a rendőr, akkor feljelenteted állatkínzásért. Hát jó, De, mert ez állatkínzás. Tehát vannak olyan emberek, akik ezeket megúszák, de én az ilyen embereknek, akik állatokat kínoznak, ugyanazt végigcsinálnám. Hát ugyanazt a kínzást végigcsinálnám, amit ő csinált a kutyával. Lehet, szadizmusnak hangzik, de én élvezettel csinálnám. Mert ő is élvezte, amikor a kutyáját megölte, meg szétverte a fejét, ugye, hogy megszadizta, vagy hát hogy mondjam, úgy bánt vele, ahogy nem kellett volna, de én az ilyeneket előszeretettel kínoznám halálra. Még mielőtt elájul, halál küszöbén, föllocsolnám, és újra kezdeni. És ezt addig csinálnám, amíg meg nem döglene. Megdöglik, utána elásom. Fölszecskázom ekkora kis apró darabokra, és elásom. Hogy még véletlenül se találják meg.
Jó, de a rendőrök is azért mérten megtámadja a kutya, akkor. Aztán megint- altató lövedékkel. Azzal lehet a kutyát lelőni, ugyanis altató van benne. Tehát max nem hal meg tőle a kutya, csak elalszik. Tehát olyan, mintha végleg elaltat. Nyűszít egyet, azt... Hát ilyen az alszik. De egyből elalszik. Igen. Nem úgy, mint mi, amikor olyan, mint a téged állba vágnálok. Azt... Hát Hát de Martin, most amikor gondold el, hogy téged mondjuk kivezetnének amúgy a tekesek, azt 5 órán keresztül a hidegben, alsó gatyába kint tartanának téged. Te mit csinálnál? És a tévedésből, hallod? Hát én meghallanám ezt, én egész nap azon röhögnék. Téged alsó. Azt gondoltam. Tényleg ideges lennél. De miért? Te őszintén, te nem lennél ideges? Én? Egy ilyen szituációban? Dehogy nem. Én egyből indítanám a TikTok live-ot, az gyertek gyerekek, kint vagyok az ével tekesekkel. Én amúgy ezt tényleg, én is ideges lennék egyébként. Tehát, hogy Hát alaptalanul betörni egy házba eleve. Szétrongálsz egy kerítést. Szétbaszol egy kamerát. Kivezenyelsz egy 3 éves gyereket, egy beteg nőt, és ráadásul azt mondják, hogy ők nem léptek föl szabálytalanul. Elmennek a faszomban, már bocsánat a kifejezésért, mert már szebben nem tudom mondani. azt nem értem, hogy nem léptek föl szabálytalanul, de viszont másik házba kellett volna nekik bemenniük, úgyhogy itt már nincs összefüggés. Igen. Viszont azt nem értem, hogyha lövöldözés tört ki, akkor hogy nem sérült meg senki? Vagy erről nem írtak a cikkbe? Erről nem írtak egyébként, mert én olvastam, erről nem írtak, hogy valaki megsérülte, de hát most ugye ott volt a 3 éves gyerek és egy Alzheimer kóros nő is. Most azok mit élhettek át, főleg a 3 éves gyerek, Hát, hogy nem tudja, hogy mi történik. Hogy most miért vagyunk itt kint, miért állunk ilyen sokáig kint. Akkor mi van, hogyha mondjuk elkap téged cifra, és nem tudsz elmenni sehova? Leúztam volna oda előjük azt. Rászartam volna a cipőre, bazd meg. A bakancsukra azt mondtam volna, na akkor ezt nyaljátok föl. De tehát, El is vittek volna a kartperecbe. akkor már joguk lett volna, nem tévedésből vittek volna. A joguk lett volna. Én amúgy nem voltam még karperezbe rakva, te voltál már? Nem, de nem is akarok. Én akarnék, úgyhogy Martin, légy szíves, csináljál már valamit, jó? Nem bántalak. Bánt téged az élet eléggé. Igen. Na, hogyha most akkor felolvasnám neked az utolsó sztorit, az utolsó híreket, szerintem ettől megfutamodsz. Hogy melyik név van beleírva. Van egy sejtésem. Hát van 2 is lehet. Na itt van, hogy újabb szakasz készült el az M44-es autóúton, Békés Csaba végre közvetlen gyorsforgalmi úton elérhető. Erről te hallottál, nem, hogy épül a... Hallottam, igen. Hogy gyorsforgalmi lesz Békés Csabából is. Hogy ugye az M44-es, ugye? Azt igen, mondtad? M44-est építik, vagy hát készült el. És egyébként tudtad, hogy az már fizetős. Igen. Fizetős lett. Tehát már nem Békés Csaba és Budapest között már nem tudom, hogy lehet-e útdíj nélkül menni, de majd meg rákérdezek. Lehet útdíj nélkül. Vonattal. Mondjuk arra is fizetsz, de akkor is tényleg amúgy vonattal lehet amúgy. Az útdíj nélkül? Oké, hogy a jegyet megveszed, de az útdíj nélküli. Igen. Na most akkor olvasom. Busszal is tudsz menni. Hát az is útdíj nélküli. Ó, bánat, menj a busszal, elkap engem a frossás, akkor régen van. Busszal nem, én busszal csak városon belül, akár Pest, Csaba, vagy akárhol, de izével távolra vagy csak vonat, vagy csak autó. Uh-huh. Tehát én nem nagyon buszozok, hát elkap engem a fosásokkal az ablakon. Mondjad, igen. Átadom. Elmondom a cikket. Átadták az M44-es autóút újabb szakaszát, amely mostantól Kecskemét és Szentkirály között biztosít gyorsabb összeköttetést. Az eseményen részt vett többek között Orbán Viktor miniszterelnök is, aki hangsúlyozta, hogy a térség hosszú évtizedek óta adósságként cipelte a közlekedési elmaradottságot, amit most végre rendeztek. Az új szakasz, amely több mint 32 kilométer hosszú, lehetővé teszi, hogy Békés Csabáról Budapestig végig gyorsforgalmi úton lehessen közlekedni. Visszafelé irányba ez még nem lehetséges, mert az ehhez szükséges csomópont Kecskemétnél majd csak jövőre készül el. Na itt van, ami fölütötte a fejemet, hogy ugye adósságként cipelte a közlekedési elmaradottságot. Tehát nagyon el voltunk közlekedési szempontból maradva. De most ne haragudj meg, de most ez egy őszinte hogy mikor nincs elmaradva Magyarország bármivel, bazd meg. Tehát olyan szintű adósága van Magyarországnak, hogy az valami hihetetlen. Tehát akkora adóságot halmoztunk föl ez alatt hány éve van
Orbán Viktor hatalmon? Egy évtizede? Szerintem egy évtizede biztos, hogy van. Hát 2010-ben választották meg, most van 25, tehát akkor 15 éve ott van hatalmon. Tehát igazából büntetlenül bazdmeg. Most már ott tartunk, hogy hallottad az új hírt, ami volt, ez a izraeli miniszterelnököt kellett volna elfogni, mert kiadtak ellene elfogató parancsot. Azt nem hallottam, azt te olvastad? Somogyi András, mint humorista, mesélte, hogy pont mikor aznap Magyarországra szállt le a gépe ennek nem is tudom, hogy hívták az izraeli miniszterelnököt, leszállt a gépe, még hirtelen még mielőtt megérkezett volna a gép, gyors egy kormányrendeletet hoztak, hogy itt Magyarországon nem lesz ilyen, hogy elfogató parancs senki ellen. Tehát pont azért csinálták ezt, hogy megúszszák ezt, hogy elfogató parancs, és le kell, hogy csukják. Látod, ezt mondom, mindent lehetetlenné tesz a magyar kormány. Tehát annyira el vannak szegényedve, vagy el vagyunk szegényedve, hogy az hihetetlen. Tehát oké, hogy most ezt valamilyen szinten próbálják így kompenzálni, hogy megcsinálta az utat, de 30, hanem 40 éve így állt, basszus, most ezt megcsinálta, és akkor verem a nyálam, milyen ügyes fiú vagyok, megcsináltam. Az bazeg olyan szinten multimilliómos bazd meg, hogy szétloptam az országot. Már ennél jobban már hova akarja szétlopni? Hát azt te is hallottad, nem, hogy jött le Békés Csabára Orbán Viktor. Hallottam, kár, hogy nem voltam itt van Szarvas Péter miniszterelnök, Szarvas Péter polgármesterrel itt volt. Akkor kellett volna jó megszurkálni később. Hallott, hát a Facebook teli volt ezzel, én azt néztem, hogy Orbán Viktor itt volt. Amúgy mertem volna vele egy képet csinálni a podcastbe. Nem ide hívjuk amúgy podcastelni Orbán Viktor. Hívj a faszon azt a köcsögöt. Meg itt a helyszínen ölném meg. Hát elmondom neked, ide raknák Orbán Viktort, azt a miniszterelnök úr, hol van a 20 millió forintunk, amivel tartozik? Azt mondta a drága miniszterelnök úr valamelyik év elején, hogy minden magyar embernek van 16 millió forint megtakarítása. És akkor megkérdezném, hol az édesapja faszába gondolta ezt, meg hol a faszomban van az a pénz, amit tőlünk szétlopott? Hol van az a 16 millió forint megtakarítása a magyar embereknek? Hol a gecibe van? Ezt magyarázza meg nekem valaki. Ha ezt megmagyarázza valaki, nem tudom, kezen csókolom Orbán Viktort. Hadd csókoljalak már meg én is téged. Azt kihagyom, köszi. Ó, pedig én megcsókoltam. A herpesztől kímélybe, köszi. Igen, de az, hogy most már több mint ugye 32 kilométer hosszú lesz, ezt egyébként már hamarabb is elkezdhették volna, mert olyan utak voltak itt, elmondom, én mentem Budapestre, csináltak zenéli utat valamelyik. 67-es úton. Igen. Na mindegy, hogy pont berakták az Érik a szülőt, vagy nem is tudom melyiket rakták be, mint zenéli. Igen. Mi a fasznak zenéli út? Itt végigmész Békés Csaba útjain ilyen zenél a kocsi. Itt rock metált hallgatunk. Hamarabb szét vagy itt a kocsit, mint bárhol máshol, bazd meg. Hát itt Békés Csabán elején még van alváz, már itt Kész Csaba végére már az alvázt elhagytad, meg 4 kereket. Körülbelül. Sőt, itt egyébként olyanok vannak Békés megyében, tisztelt a kivételnek olyan faluk, városok, lerakod az autódat, másnap csak tégla van a kerékein. Igen. Úgyhogy ezért mondom neked, hogy itt az... De nem csak itt Békés megyében, Miskolc, meg az ilyen helyeken. 60, meg ilyen az egy kisebb. Tudom, hogy van egy olyan város, hogy 60, de most nem bírtam ki. Megyünk 60-ba? Megyünk. 70-be? 2025 van, tesó. 70-es évek, amúgy volt, ismersz 70-es évek zenét? Nem. És akkor... Nem jut eszembe. Várjál, mert Orbán Viktorról készült egyébként zene, azt hallottad YouTube-on? A mesterséges intelligencia, Majkának a csúron cseppennyére. Nem arról beszélek, hogy Orbán Viktor elmezte a rákba. Nem. Azt hallgattad? Nem. Rakd már be. De rakjam. Hát, most itt hallatszódik, most nem rakjuk rá a Bluetooth-t, mert arra nincsen idő, de hát majd így fog hallatszódni. Tedd oda a mikrofonhoz. Azért, hogy van olyan zene, hogy Orbán Viktor... Elmész a rákba. Elmehetsz Viktor a rákba, de a rákba... Nem biztos, hogy meg fogom találni. Ó, nem már. Pedig most úgy keresem Orbán Viktor. Elmehetsz. Amúgy úgy van, hogy elmehetsz a rákba. Na. Hallottad azt a nőt, amikor volt a március 15-i ünnepség?
Na? Nem találom. Már mi volt? Hogy van egy idős nő, arra keres rá, ha már ott a telefon a kezedbe, Igen? hogy Orbán Viktor azt mondta, és jól mondta. Erről van egy ilyen cikk, valamelyik újság csinált erről egy cikket. Hogy a nő ezt mondta. És bazzeg, belegondolsz, hogy megveszik bazzeg az időseknek a szavazatait olyan helyeken, ugye, ahol még mindig hisznek a Fideszben, meg mindent, ott nem nagyon van tévé, meg egyéb ilyen dolgok. Megtaláltad azt a izét, amit mondtam? Hát azt keresem, de mi annak a cikknek a neve? Nem tudom, Blikken volt fent, vagy valahol fenn volt, hogy... Akkor mondjad a tartalmát. Még egyszer. Orbán Viktor azt mondta, és jól mondta. Ezt egy idős nő mondta. Nem így, ahogy a vége az nem, csak hogy Orbán Viktor azt mondta, és jól mondta. Megkeresem, hogy hát van. Itt van, boldog vagyok, mert Orbán Viktor. Igen, azaz. Hallgass, tedd oda a mikrofonhoz, és játsz be. Miért érezném? Nem tudom, Orbán Viktor azt mondta, hogy repülőrajt van. Hát akkor repülőrajt van. De ő nem érzi. Isten segítsünk, ne gyere szépen menjünk. Köszönjük szépen a lehetőséget, szép napot. Azt mondták, mi vagyunk a múlt. De a nagy víz túloldalán, túl az óperencián fordulat történt és kiderült, mi vagyunk a jövő. Orbán Viktor azzal kezdte az évet, hogy Donald Trump visszatérésével minden jobb lett. Itt van. Azaz. Érzik-e már a fantasztikus évet, és hogy ennek része kell, hogy legyen a gyülekezési jog korlátozása, vagy a magyar állampolgárság felfüggesztése. Érzik már a repülőrajtot? Igen, Miben? mindenben. Én boldog vagyok, mert Orbán Viktor azt mondta. Jól mondta. Hát még nem érezzünk minden. Ezt a mondatot gondoltad? Ezt. De bazd meg, gondolj már bele. Ez az idős már ne haragudj meg, nem látja a fától az erdőt. Most már én is azt veszem észre, nem mindegyik idős, de kezdenek fölébredni az idősek is. Kezdenek ebből a tündérmeséből fölébredni, amit Orbán Viktor úgy az óruk elé csúrantott cseppentett, ahogy Majkát idézem az a néve, hogy Csúran, cseppen. Én azt mondom, hogy ezen elég keményen kiparodizálta a kormányt, és én szerintem jól is tette. Tehát én leszarom, hogy most kihallgatja, ki Fideszes ebbe a izébe, aki nézi közülük, vagy nem. Én leszarom. Tehát a Fidesz annyira korrupt lett, bazd meg, hogy az hihetetlen. Tehát oké, hogy szopkodjuk Putyin faszát, mert szopkodjuk Putyin faszát, ezzel azért legyen tisztában mindenki. Tehát, de csak azért, hogy nehogy lebombázzák itt a félmillió igen, tehát semmi másért. Egyszer, kétszer meg a gáz miatt, amit kapunk. Az orosz gáz. Hát igen, de az sem már minőségi, mert nem olyan jól ég, mint szokott. Hát igen, de most attól tekintsünk el, tehát igen, Orbán Viktor azért szapkodja Putyinnak a méteres, kéteres, féleres faszát, hogy ne bombázzák le Magyarországot. Na mindegy, tehát én annyira ezeken a híreken felszoktam baszni magamat rajta, hogy az hihetetlen, ezért nem nézek politikát. Tehát hallottad Mészáros Lőrincnek a legújabb fasságát? Zebrát vett. Igen. Azt hallottam. Még meséltük is múltkor, vagy nem tudom, valaki meséltett, hogy zebrát vásárolt, mert nincs hova tenni a sok-sok milliárdot, amit amit szétloptak kedves fityónkkal, hogy szapjanak le. Orbán Viktor volt a hibás ebbe is. Nem, de a magyar emberek voltak a hibások, hogy megválasztották a Fideszt. Hát én már mutat mindegy, szavazok, úgyse lesz jobb Magyarország. A fizetés mondjuk nálad jobb, mert te 700-ot keresel, ugye feketén. Hülye, nem dolgozok én feketén. Most már mindegy. Na, de akkor nem dolgozunk? Feketén nem? Pedig én dolgoznék. Dolgoz. Feketén-fehéren. Az is jó film, de most amit el akartam mondani, hogy itt a magyar utak, itt lejönne mondjuk hallottál, hogy a Jákob Zoli le fog jönni Békés Csabára? Vagy nem. Volt már lent? Már nem tudom. A volt lent, az én lemaradtam, én agyérgörcset kapok. A Beolon fönt volt, hogy jön le, csak nem tudom, hogy mikor jön, vagy már volt-e. Na bazd meg. És szerinted keres utána most. És szerinted azzal az autóval itt a magyar utak, vagy egy Csaba felé vezető úton? Jákob Zoli és a tűzpiros Ferrari? Igaz, Jákob, Zoltán, Békés Csaba. De amúgy annyira bosszant ez az egész, hogy egyszerűen próbálják... Április 12-én jött. Azóta majdnem egy hónap eltelt. Picsába. Miért akartál volna vele találkozni? Simán. Azt mondja, hogy
Jó, ja. Mindegy, nem, ha volt, akkor volt. Na. Igen, volt, itt van, hogy Tóth Martinnak segít adunk. Van olyan cikk is. De az a bosszantó, hogy egyszerűen el lehet, de tényleg ott tartunk, hogy lehetetlenné teszik a magyar emberek számára lakhatás Magyarországon. Hát, volt valamelyik évben, két-három évvel ezelőtt is volt olyan, hogy ok nélkül kilakoltattak embereket. Ok nélkül. Semmi papír, meg semmi, csak megfogták, azt kilakoltatták a saját lakásukból. Mert a bérlet volt? Nem, saját lakás, most mondom. Ja, saját, jó. Be vagyok szédülve. Saját lakás. Saját lakásukból kilakoltatták őket. Az lehet, hogy az te miattad volt, nem? Ez Pest, meg egyéb ilyen nagyobb a Pesten vannak ki ezek a házfoglalók, vagy még a bánatok. Igen, de van a bűnvadászok, arról hallottál? A Mi Hazánk mozgalom izéli. YouTube-on láttam egy részt, és múltkor valamilyen pedofil után. Az Orosházán volt egy történelem tanár, 55 éves tanár, 30 méterre lakik az iskolát, és pedofil. Hát annak levágnám a faszádba, az meg. És egyébként onnan is ki akarják lakoltatni azt hát a pedofilt. Azt jól is teszik, bazeg. Iskola mellett 30 méterre. Nem is egy középiskola, bazd meg, egy általános iskola. 14... A középiskola is azért még húzós lenne, de ott már járnak 18 fölöttiek is. Igen, de egy általános iskola azért az megint más. Ott azért 12-14 éves gyerekek, 15, 8, 10. Jó, egyébként én nem állok senki mellett, nyilván nem a pedofilok mellett állok, de ha most megnézed, Martin, bemész a diszkóba, 14 éves nők rázák magukat, az sorba megy végig rajtuk a fél diszkó. Most szerinted akkor a felnőtt csávok nem mennek rájuk? Azért ő is hibások, szóval szerintem a szülők is a hibások az ilyen dologban. Az ő döntése a 14 évesen, hogy kurantja szét a saját picsáját, meg a pináját, már bocsánat a kifejezésért, mikor úgy megy, hogy leülni nem bírok, mert annyi azt fogott már, meg na mindegy, ebbe sem menjünk bele, mert azért szerintem ez is elég alacsonyan van a mérce. Hát igen. Én így gondolom. Jó, a mamma az megint más, mert ott nem engednek be, mert ugye ott megvan ott vagy 16 pluszos buli, 18 pluszos buli. Hát múltkor mondom, megyek oda egy lányhoz, beszélgetek vele, minden, azt megkérdezem tőle, hány éves vagy? 16. Viszontlátásra. Én akkor ott című fajtos kaptam, de még idén beadunk egy Mamma Miát. Be kéne. És tudod, kit fogunk eljönni díszvendégnek? Aki megcsinálta az utunkat, Orbán Viktort. Megölnék, bazd meg, ha bejön a Békés Csabára, megölnék. Volt már bent. És nem ölték meg. Sajnos. De hány testőr lehetett ott, hogy a Békés Csabán nem verjék szét a fejüket? Kurva most sok. Szét a fejét. Hát emlékszem, amikor itt volt Márkizai Péter Csabán. És oda jött egy ilyen Rocky kocsis öreg asszony, megfogta, állam vágta. Tényleg amúgy. Az fönt van a YouTube-on. Fönt. Ezt láttam egyébként, Márkizán meg röhögött rajta. Hát meg volt olyan, hogy beleköpött a saját szájmaszkjába, azt húzta fel a szájára, rágút beleköpte. Dik mondom, mi ez, foci meccs? Hát mondjuk a Márkizait se szeretik. Mondjuk az Oroszország, nem? Vagy Márkizai Péter, az magyar te. Magyar? Valami azt mondták, hogy Oroszországhoz köze van, nem? Brüsszel meg az egyéb ilyen fasságok. Tehát amúgy minden egyik magyar politikus csodálkozik, hogy miért nem kapunk az Uniótól uniós pénzeket. Csodálkozunk, bazd meg. Azt is az lenne az első, megjön a Magyarországnak, bazd meg, már csapolna le Orbán Viktor a saját bankszámlájára, meg a lölőjére. Hát elmegy a kurva anyjába. Meg az enyémre is csapolna egy csúrancseppenet. Csapolna, tudod, olyan csúrok vagyunk, bazd meg, hogy az hihetetlen, tehát hát az neked is megjön a fizetésed, te is már a tűzpiros Ferrarit fogod megvenni. Jó lenne, de nincs annyi pénzem sajnos. Hogy nincsen annyi pénzed? Én nem Orbán Viktor vagyok, hogy szétloptam az országot. Tehát... De csak a fáról a megyet lopod. Ugye pont beszéltük az előző adásban ezt a kocsmákat, hogy ugye most támogatják a kis kocsmákat, de az meg mennyi óvoda van bezárva, bölcsöde, iskolák, tehát itt is látszik baznak, hogy semmit nem fejleszt az országon, csak eladósítja még jobban. Itt adósságról adósságra. Egy gyerek, kiszámolták, amikor megszületik egy csecsemő, 16 milliárd forint adóssággal kezdi az életét. Itt Magyarországon. És külföldön? Ott nem tudom, ott megint mások a szabályok, törvények, érted? Hát 16 milliárd forint
adósság, vagy 16 millió, vagy 16 milliárd, de inkább 16 millió forint az adósság, amivel kezdesz. Az mondjuk, ha odaadnák a kezdéskor 18 évesen, tudna valamit kezdeni vele, ha azt a pénzt odaadnák neki. Abból már vennék egy házat. Hát, abból felújítandó házat tud csak. Hát, ja. Akkor vennék 4 millióért egy ilyen felújítandó házat. Felújítanám, akkor arra ráköltenék még egy 5-öt. Van egy jó normális házam, veszek mellé egy autót, megcsinálom a jogsit, és utána élek, mint a kis királyok. Mint például én. Jó van, ezt autót sincs. Múltkor béreltem Szlovákba autót, hallod. Nagyon gáz volt. Honnan bérelted? Ez a Rentben oldalról. Van egy olyan weboldal, és ott lehet hát ilyen országos szinten bárhonnan lehet, és ott kaukciómentesen vannak, 1-2 napra kibérelhető kis, közép, meg nagy kategóriású autók, és én ott szoktam, meg olcsó kis ráadású. És miért béreltél? Ford C-Max. Hányan fértetek el benne? Hát nem voltunk, 3-an voltunk össze-vissza kocsiba, de 5-en simán befértünk Szlovákián belül. A rendőrök nem állítottak, tudták, hogy egy celebbel van dolguk. Hagyjad már el magad, hagyjad már. Én mindig is celeb voltam, és leszek, mint Mencski innen, mint Orbán Viktor. Ő is egy nagy celeb, nem? Az a baj, hogy azt nem fogják tudni megbuktatni. De úgy nem lesz. És amúgy ember. Tudod, miért nem bántják Magyar Péter? Na? Mert Magyar Péter régen fideszes volt. És tudja Magyar Péter a Fidesz összes titkát. És azt mondta Magyar Péter, hogyha neki bármi baja esik, véletlenül netantán valami olyan történik vele, amit nem él túl, akkor azt mondták, hogy azonnali hatállyal, amiket letétbe helyezett olyan bizonyítékokat, amivel a Fidesz meg lehet buktatni. Ha azt mondta, hogy vele bármi baj történik, azokat így azonnal szivárogtassák ki a külvilág számára. Akkor szerinted? Mert Magyar Péterről tényleg nincsen. Fideszes volt, amikor... Őt ugye kirúgták egyébként, mert ő megmondta magáit mindenhol. Én úgy tudom, hogy ő hagyta ott őket. Ő hagyta ott, de azóta nem lehet hallani róla, hogy mi van vele. Magyar Péterről? Aha. Hát most ugye beállt a Tisza párthoz, azért ott az elég kampányon rendesen. Hát meg amikor volt ez a március 15-i ünnepség, a tények, mint Fidesz TV, ezt köztudott tény, hogy azt mondták, hogy alig voltak Magyar Péter beszédjén. Hülye vagy, teli volt az Andrássy út Pesten. Teli volt, bazd meg. Olyan szinten teli volt, hogy az hihetetlen. Orbánnak meg úgy kellett feltölteni a izéjét. A beszédjéhez, ahogy az utcát legalább, hogy föl lehessen tölteni. Szerinted? Akkor mennyi a különbség? A Magyar Péter lenne a miniszterelnökünk, akkor szerintem jobb életlen. Nem biztos. Lehet ő is azért zsebre rakni 1-2%-ot. Lehet, de... Mint például te is azért, mert te is raffinált vagy az vágóhúsokat zsebre rakni. Nem raknám. És tudod, hogy miért nem? Mert volt egyetlen egy olyan politikus, aki nem volt kőgazdag, hanem úgy élt, mint egy átlagember. Na? Egy kolumbiai politikus, aki inkább azt mondta, hogy köszöni szépen ezt a sok pénzt, inkább a népére fordítja, megnőtt a munkások száma 53%-ra megemelt a munkavállaló embereknek a százalékát, helikoptert épített, vagy hozott be az országába a legmodernebb felszerelésekkel, na? És egy Volkswagen Bogárral járt, ami kurva régi autó. Igen. És inkább a népére fordította azt a pénzt, amit kapott, amíg ő volt a miniszterelnök, mint hogy magának. Tegye zsebre. Tehát ez a nem mindegy. A politikus és politikus között is. Hát én is politikus akartam volna lenni. Ahhoz még kurva sokat kéne tanulnod. Csak közben válaszolok, mert megjött most a hír, hogy Orbán Viktor elbukott a összödi beszédén. Azt eladom neked, Gyurcsány Ferenc mondta 2006-ban. Igen. Igen, összödön. Elkúrtuk, nem kicsit, nagyon. Az benne volt az Elkúrtuk filmben, de az milyen jól sikerült? Mint most a Minecraft film. Mindenki utálja. Igen. Amúgy nem szeretik a Minecraft filmet. Várható volt. Mennyi van még? Még van egy 5 percünk, úgyhogy addig én az 5 perc alatt elmondom neked, hogy Orbán Viktor elbukta Biatorbárgyi választást, úgyhogy a helyette, hogy hívják azt a gágyút? Magyar Péter lesz helyette. Nem tudom, Martin, mit gondolsz arról, hogy Magyar Péter Orbán Viktor helyére megy?
Kérem, miniszterelnök úr válaszoljon. Én nem vagyok miniszterelnök Akkor polgármester úr válaszoljon. Egy átlagos közember vagyok, mint mindenki más itt ebbe a rohanó világba. Igen. De hogyha megnézzük, akkor igazából most volt nem régen egy olyan szavazási különbség, hogy elvileg 10%, vagy nem is tudom, hogy volt a Fidesznek volt 40%, és nem, 50% volt a izének, vagy nem is tudom már pontosan, de nem sokkal volt előrébb a Tisza. Pár százaléka volt előrébb a Tisza, ilyen valami szavazást volt, és akkor a Fideszre 40% volt, és a Tisza pártra meg 44 vagy 45, tehát ilyen éppen megelőzte. TikTokon volt egy olyan egyébként ilyen választásos, hogy kire rakná a voksukat az emberek. Orbán Viktornak majdnem 0% volt, a Tiszának meg azért elég sok. Tehát tényleg egyébként majdnem 0% volt Orbán, tehát akkor el lehet dönteni, hogy akkor most melyik lenne a jobb, az Orbán vagy a Tisza párt. Te melyikre szavaznál most úgy őszintén? Szívedből jöjjön itt műsor végén ki. Igazából egyikre se jobb, mint a másik. Ugyanúgy lopnak, csalnak, hazudnak. Igen? Igen. Lopnak, csalnak, hazudnak, és nem kicsit? Nagyon. Ennyi. Köszönjük, hölgyem és uraim, hogy itt de viszont igazából, hogyha megnézed, akkor igen, tehát az összes politikus hazudik. Már amelyik nem, akkor az festi magát. Én is szoktam festeni magamat, ne hazudja. Én nem hazudok, csak egyszerűen gusztustalan, amit a politikában csinálnak. Igen? Petőfék pont azért harcoltak, hogy egy pártrendszer legyen. És most nézd meg, mi van, meg káosz Magyarországon. Tehát nincsen normális, miért? Mondj egy olyan biztos pontot magyarországi történelmünk során, ami biztos volt. Én tudok egyetlen egyet, de... Ami biztos volt, az áremelkedés. Igen? Igen, de most a infláció, mondjuk az ugyanaz majd. Nem. Az áremelkedés, infláció majdnem hasonló. Én nem tudok többet mondani. A adósság az mindig volt. Igen. Az adósság. Elárulom neked, hogy amit még a Kádár korszakban fölvettünk hitelt, azt még a mai napig nyögi Magyarország. És az még 70... A benzinár, az mindig megy fönt. 70-es évek, 80-as évek, tehát azért az nem most volt. És abból is még mennyi van? Egy pár millió csak csúran cseppen. Milliárdok vannak még hátra. Vannak. És most vettünk föl Kínától megint hitelt. Tavaly fölvettünk 7 milliárd forint. De mire föl? Mit hát meg tudja tömni a zsebét, tudod? Már akkora hasa van, bazd meg, szerintem, hogy a farkát nem látja tükör nélkül. Akkor Martin... Akkor én ezt raktam, úgyhogy akkor mehetünk kajálni, hova akarsz menni? Megvan, már rég. Nincs is órám, bazd meg. 1 óra hány percnél járunk? Micsoda? Az idő 1 óra. Kereken 1 óra, Martin, ne szórakozzál már velem. 59, 55, 56, 57, 58, 59, 1 óra. Yeah. A viszontlátásra. Mehetünk haza? Menjünk. Én ezeket a papírokat elviszem magammal. Jó lesz otthonra. Minek? Nem tudom. Otthon fogom olvasni. Ebből csinálunk egy cigit tekerni? Cikkíró lettem, képzeld el. Na jó van, menjünk akkor. Menjünk. Na. A viszontlátásra, Martinom, nem így szoktál elköszönni. Nem így szoktam. Nagyon szépen köszönjük, hölgyeim és uraim, hogy velünk tartottatok ezen a szép estén, ezen a szép adáson. Hogyha nagyon tetszett, akkor ugye ahogy szoktuk mondani, Martin, iratkozzatok föl, lájkoljátok, és osszátok, hogy lenne maradjatok a legfrissebb adásokról sem. És még, ami a legfontosabb, hogy nyomjátok be a csengőt, ugyebár természetesen emiatt. Hogy az újabbnál újabb tartalmakról lenne maradjatok. Sem. Azt kell oda mondani, hogy sem. Hagyjad már, hogy én maradjanak. Hagyjad már, hogy én beszéljek. Akkor te a YouTube és a TikTok csatornáink, vagy hát Dávidnak ugye a YouTube csatornája lesz ott, a TikTok csatornája, nekem a TikTok csatornám, és lehet követni minket minden platformon, ahol csak tudtak. Így van, pluszban meg amelyik 3 gyerek nem jött most el, azokat meg elvegyük. Nem? Te. Igen. Na úgyhogy sok puszi mindenkinek, a jóisten áldjon meg titeket, szép hetet, vagy szép hétvégét kívánok nektek, vagy kívánunk nektek. Ki, hogy nézi ezt a remek kis adást. Maradjatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Szevasztok! Zsiványok.
Java Hangja Stúdió.